Hatalmas pusztításokat okozott Erdélyben vasárnap a hirtelen rendkívüli erős széllökésekkel kísért vihar. A 100 km/órás sebességet meghaladó szél elsősorban a nyugati határ mentén pusztított, 8 ember halálát és jelentős anyagi károkat okozva 145 személy megsebesült. Temesváron úgy kapta fel a szél az operatére kihelyezett bárasztalokat és székeket, mint papírdarabkákat. A kidőlt fák, leszakadt ágak utakat torlaszoltak el, autókat tettek tönkre. Több ház tető nélkül maradt, a leszakított tetőzet autókon landolt. Arad megyében egyik ortodox templom tornyáról a keresztet szakította le a vihar. Aradon egy frissen szigetelt tömbházról úgy hámozta le a szél a szigetelőanyagot, mint hagymáról a héját. Szerencsésnek mondhatja magát az az autótulajdonos, akinek a szél csak odébb tolta a járművét, de voltak olyan teherautók, amelyeknek a konténerét a szél az útszéli sáncba borította. Hasonló jeleneteknek lehettek tanúi Gyulafehérvár, Kolozsvár, Beszterce lakói is. A hirtelen keletkezett jelenség teljesen felkészületlenül érte a lakosságot. Bartók Blanka, meteorológus, éghajlatkutató szerint 6 órával a vihar bekövetkezte előtt riasztották a helyi hatóságokat, azonban nagyon sok emberhez ez nem juthatott el. Maga, hogy front érkezik, az előjelzések szépen mutatták. Az erős széllökést ez említve a 6 órás előrejelzések tudtak csak megmondani, tehát előtte pár nappal még nem lehetett tudni, hogy ez ilyen intenzitású lesz. De a 6 órás előrejelzésében benne volt, hogy ez egy viharos jellegű helyzet lesz. Mivel a globális felmelegedés következtében hasonló extrém jelenségek nem zárhatók ki a jövőben sem, a hatóságok részéről felmerült egy gyors riasztórendszer kiépítésének a szükségessége. Az összesített adatok szerint a vasárnapi vihar 15 megye 212 települését sújtotta. Az ítélet időben 145 személy sérült meg, közülük 8-an életüket vesztették.